Tükröm, tükröm, mit tartogat a jövőnk? Mutasd meg nekem, hogy mivel telik az időnk. Jöjj itt, komplett komisság, köszön rád! Utódok. Komiszvilág. Ne aggódjatok, biztos, hogy Jay és Carlos perceken belül itt lesznek. De hisz negyed órája is ezt mondtad. Biztos most kanyarodnak be a sarkon, de remélem nem Auraton túlsó végében. Mekkora az a szőnyeg, amivel felvesznek? Nem bírom, ha zsúfolt. Középméretű, szóval nem lesz gond. De tudjátok, hogy milyen Jay? Biztos, hogy lopta. Nem is szokott lopni. Annyit. Tényleg egy lopott szőnyegen fogunk utazni? Oh, szuper! Így már érdekes a dolog. Ó, és mennyire fúj majd odafent a szél? Kell aggódnom a hajam miatt? Nem, ugyanis pakoltam mindenkinek hajvédősisakot, magam terveztem. Visszavonok minden rosszat, amit rólad mondtam. Miért? Mit mondtál? Semmit. Bravo, hölgyek, milyen szívmelengető pillanat, de Carlosnak és Jaynek nyoma sincs. Így ki kell találnunk, hogy jutunk el a partira. Nincs egy varázsszőnyeged? Ó, csak mert lámpában élő Jean vagyok, már is biztos, hogy régi szőnyegeken repkedek. Nem lett meg a szőnyeg jogosítványa. Jövő héten újra próbálkozom. 13-adjára meg lesz. Jane, most már nagy varázsló vagy. Nem tudsz segíteni nekünk? Én segíthetek? Nevet sértésnek, de látszik, hogy ez nem igazán a komis csajok napja. Bocsi. Nem gond. Amúgy szeretném, ha segítenél, de ha belefogsz valamibe, kész is a katasztrófa. Nevetz okon. Oké. Mert tönkreteszel mindent, amihez hozzáérsz. Nevetz okon. De tudod, hogy mit jelent a kifejezés? Mert kezdem zokon venni. Kérlek, ne haragudj meg rám, nem bizalom kérdése, nevetz... Bocsi. Jane, na mit szólsz? Tudsz nekünk csiribícsiribázni egy járművet? Nem tudom menni. Semmi gond. De ha nem érek oda hamarosan, akkor belehalok. Mi van Lonival? Nem tud elvinni? Korábban ment, beállítja a DJ cuccot, de varázsolok én, ha kell. Jane, lássuk, te mit tudsz? De még nagyon új nekem ez a bőbáj dolog. Csiribí-csiribá! Az csak egy zöldség. Egy sütőtök. Tök jó! És repül is? Az nem lesz jó. Rosszul szoktam lenni a repülő sütőtökökön. De ez nem repülő sütőtök. Ó, szóval beúszunk a partira egy nagy sütőtök hajón? Nem is hajó. Akkor tök tuk-tuk? Nem. Tök trollibusz? Nem. Akkor tök görkori lesz. Azt nem vehetem fel. Nem megy a szemszínemhez. Ja, nem hinném, hogy ettől nézettebb lesz a műsorom. Csajok, ne zavarjátok Jane-t. Folytasd, Jane. Köszönöm. Hamupipőket tökintója már legendává vált, nekünk is járgány kell, vár minket a neonfényes bál! Jó kis kocsi. Várj, de ugye ki van vájva? Nem kerülnek olyan undi nyálkás magok a ruhámra, ugye? Nem, totál tiszta. És még zöld is. Növényolajjal működik. Remek, szóval salátaöntet szagunk lesz, mire odaérünk a bálba. Szép volt, Jane. Még nekem sem ment volna jobban. Ugyan semmiség, csak megszegtem az univerzum szabályait, bár anya megtiltotta. Szóval Carlos és Jay cserben hagytak. Tudom, pedig annyira igyekeztünk, hogy megkedveljenek a többiek. Hogyha nem szálltok be azonnal, akkor én fogok tökké változni. De ennek semmi értelme. A hajadnak nincs értelme.